Sziasztok, középsulisok! Itt vagyok a Magyarság házánál, és képzeljétek el, hogy a Nemzeti Összetartozás napja alkalmából június első hétvégéjén izgalmasabbnál izgalmasabb programot fognak nektek szervezni itt, valamint a Budai vár környékén, és hogy mik is pontosan ezek a nagyon-nagyon izgalmas programok, azt most megyek és kiderítem. A Nemzeti Összetartozás napján megpróbáljuk erősíteni az összmagyarság összetartozásának érzését. A közösségek bemutatkozásával, a külhoni magyar közösségek bemutatkozásával egyfajta ízelítőt próbálunk adni az ő életükből. Minden este szabadtéri nagy koncertek vannak a Szent Háromság téren felállított színpadon, így például a Kormorán, az Ismerős Arcok első este, második este a Budafolk Band, a Tokos Zenekar, egész délután a Délvidéki Cirkalomtánc együttes fog táncot tanítani, és vasárnap pedig Lajko Félix trió és Jankó Laura verseivel közösen összeállított kis koncert lesz a nagy színpadon, és az egész nap gyerekprogramok lesznek a szabadtéren, így például szektorlabda, illetve Rubik kocka bemutató, a versenyzők jönnek el és mutatják be a legjobb eredményeiket, hogy hány másodperc alatt tudják kirakni a Rubik kockát, úgyhogy ilyen nagyon játékos vetélkedőkkel fogjuk várni őket.